Sziasztok, srácok! Itt van Dominik és Patrik, ez a guluszemű, ez a guluszájú és a professzionál. Ami én vagyok, persze, hogy úgy. Rögtön rakjatok, rögtön lájkokat, és főleg feliratkozásot. Kérem, fejeljétek le a feliratkozás gombot! Nekünk nincs videók. Köszönjük szépen a megérdemlést. Most a Krisz fog számolni, minket tehetünk a Patrikkal hújon. Ja, és egész utca, mamájuknál, itt is lehet elbújni. Van nekik 5 percük. 3, 2, 1, megy! Minkedikre lesz 3 percetek, jó? Addigra ide menjünk ugrálni. Megismerkedünk jobban. És hát jól meg leszünk én szerintem. Van nekik 3 percük. Elveszek. Ugrálgatok. Jaj, majdnem kiugortam. Azt. Amúgy smiley. Holnap születésnapom van. Az gimbak. Jaj, ezt láttátok, ugye? Ó, nem baj. Ha, megfoglak. Megy a videó? Vidi, megy. Szevasztok, srácok. Szevasztok. Ez. Nagyon így nőttünk föl, utcán vagyunk, nem városokban. Utcafoci. És falu. Most, elszempelő. Ott nézhessük a virágokat. Szép, mi? Itt nőttünk föl, itt fociztunk, itt mindig csináltunk. Ez volt a mi gyerekkorunk. Mindig gyerekek vagyunk, de jó. Jó volt régen. Régen telefon nélkül. Fociztunk, mindent csináltunk. De mindegy. Most is jól, mert legalább tudunk videókat csinálni. Persze, hogy de látod, a végén focizunk egyet. Most ilyen közel vagyok. Nem mond, hogyha eddig nézitek, most tényleg eddig nézed, nem skippeltél, de azt kosorom. Annyira jó barátok vagyunk ma. Nem akarsz ma velem randira vagy? Semmi nem mondtam. Senki semmit nem hallott. Na. És ja, meg lesz ez a videó. Minden. Lesz ezen 500 like. Meg lesz a... Tudjátok mi? Jó kedvemben vagyok. Meg lesz a 300, vagy a 200 like meg lesz. Elmondom, ki vagyok szerelmes. Jó, másiknak nem tudom. Megyek keresni. Mindjárt megyek, csak várjatok. Jaj, kamerávércsére mindjárt jó. Még a Patrikot megkeresni, remélem a Dominikot megtalálom, vagy a Patrikot. Nekem nem baj. Látunk, mit kéne menni. És a hazma nem mehetünk. Oké, ide érdekesen néz ki. Ide bementünk. Amit hallottam? Patrik, adjál ki hangot! Mutassunk. Menni abban. Jobb mi? Inkább így, figyelj. Így. Jobb mi? Így. Nem tudom, hol vannak. Ott vagy! Meg vagy! Nem vagy! Ne bújjatok meg! Utolsó lehetőség. Ide nem nézünk. Hátról. Ide, így. Oda. Fogd be a füledet. A fülemet miért fogjam be? Fogd be a füled. Fogd be a füled. Fogd be a szemed. Szemed csuk.
Na, akkor srácok, itt várunk. Kb. Itt várunk. És kap még 10 másodpercet. 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Itt valakit hallottam. Valamit, na. Halló? Valaki? Szevasztok. Szevasztok. Nem fér. Hát hallott? Nem fogtam befogni. De befogtam! Mikor már így mentem, hogy 0, 2, várjál, 0, 1, 0. De én előző videóban se számoltam. Patrik, te számolsz. Akkor kb. Van 3 percünk, hogy menjünk. De én számolok. De te számolsz. Sziasztok! Nem. Akkor itt van. Egy. Mennyi van? 3 percig. Deni. Sziasztok! Bemegyek a mamámhoz. Légy szíves, most ne hallgassatok. Jó? Megállítom a videót. Hát, nincs otthon a mamám. Baszki. Most mit csináljunk? Mindjárt megyek. Mentek elbújni. Sziasztok, amúgy én itt vagyok. És az a jó. Az, hogy én számolok. És jó helyre elbújtunk, csak hát nézem itt a Krisz, mert meghallottam, hogy oda bújtunk a izéről. Hát most... Mert Krisz nem rápatom. Nézzétek. Sziasztok! Megyek! Szólaljatok meg! Akkor oda nyúlgat, ugye? Szólaljatok meg! Szólaljatok meg! Megvattok! Itt a... Dominikát megfogtam! De a fejed! Dominik? No, sziasztok! Most el fogok számolni. No, 50 másodpercetek van elbújni.
3. 1 perc. De akkor ma... Jó van. 1 perc. 3, 2, 1. Azt nem tudták, hogy én szoktam így csak. De nem baj, nem fog most jönni. 11-kor megyek keresni. Aki bújt, aki nem megyek. Szólaljatok meg, Léci! Léci! 1 perc van! 1 perc van a videóból! Szólaljatok meg! Szólaljatok meg! No, srácok, ennek a videónak vége. Következő részben találkozunk. Na, sziasztok!